Sziasztok! Renka vagyok. Ma reggel kivetettem a lapjaimat, igazából nem kérdeztem a kártyától semmit, hanem az volt bennem, hogy azt közölje velem, vagy velünk, ugye, mert ez egy kollektív kirakás, ami az univerzum üzenete. Mint ahogy látjátok, itt a szeretők lapja, amiről igen sokat lehet beszélni, és most én úgy érzem, hogy szeretnék is. Nem, azért nem teljesen mindent, de egy pár szót szeretnék mondani róla. Tehát amikor egy kártyavetésben kijön ez a kártya, ott biztos, hogy valamelyik oldalon, vagy mindkét oldalon van egy harmadik fél. Tudva vagy tudatlanul, én úgy gondolom, hogy van egy harmadik fél, és lehet, hogy az éppen te úgy éled meg, és úgy érzed, hogy ő az ikerlángod. Ebbe az ikerláng történetbe egy picikét belemennék azért, mert itt tömegével jönnek a szerelmi kártyavetések, egy fánkért, akár minden héten, akár minden nap, és úgy érzem, hogy ezt az ikerlángos történetet, ami elég régen divat szerintem a spirituális és ezoterikus emberek között, picikét azért helyére kell tenni. Tehát, hogy egyrészt a pozitív oldaláról, másrészt pedig a negatív oldaláról is. Én úgy látom, hogy tehát sok esetben szerintem az én véleményem szerint és az én meglátásaim szerint sokszor egy elkerülhetetlen történet. Tehát, hogy az a harmadik fél, vagy az a másik ember, akit te utána ikerlángodnak nevezel, ez a kifejezés már egy eléggé lerágott csont, tehát, hogy az az ember, akivel téged az univerzum valószínű, hogy mióta megszülettél, és az már ugye tudjuk, hogy sok-sok élettel ezelőtt volt, és nem itt a Föld nevű bolygón, tehát te már akkor a másik fele voltál ennek az embernek. És általában ugye akkor érkeznek ide erre a Földre ezek az ikerlángok, amikor te is itt tartózkodsz. Ez nem csak egy szerelem, nem csak egy érzésvilág, ez egy univerzális, nagy erőt kifejtő kapcsolódás. Tehát azt azért mindig tartsuk szem előtt. A másik oldalról, és ez nem csak egy szellem, tehát nem csak testileg, fizikailag történhet meg egyébként ez a kapcsolódás, hanem egy szellemi szinten is összekapcsolódhatsz te a másikkal. Tehát, hogy akkor is óriási erőt tudtok kifejteni, hogyha szellemileg kapcsolódtok egymáshoz. Ez megint csak az én meglátásom, de azt hiszem, hogy nagyon-nagyon sokan egyetértenek velem. A másik dolog, amit látok ebben a történetben, hogy ezt az ikerlángos történetet azért nagyon-nagyon sokan hajszolják. Tehát, hogyha itt nem jön be, akkor megyek a másik oldalra. És belehajszolják magukat sokszor, és nem csak olyan nők, akik ezért kerültek közel. Ezért indultak el az úton, ezért váltak vándorrá, mert találkoztak egy ilyen emberrel, és azt gondolták, hogy itt több is van a háttérben, mint egy egyszerű kapcsolódás, hanem akik már réges-régen elindultak, azok is bele tudnak kezdeni egy olyan férfi hajhászásba, egy olyan ikerláng kutatásba, ami aztán azt gondolom, hogy a fókuszról leveszi a szemüket. Amikor megjelenik ez a szerető kártyája, azért ezen nagyon-nagyon sok szinten és nagyon sokféleképpen ezen a lapon el lehet elmélkedni, mert arra jutottam, hogy tulajdonképpen ugye ez a kártya nem tükrözi, és nagyon sok kártya már nem tükrözi, de azért az eredetiben, vagyis ahhoz, tehát hogy ami az eredetiről készült, könnyebben feldolgozható kártya, általában azért ott van Ádám kezébe az alma.
és azt a pillanatot ábrázolja, amikor mi történik, tehát jó, még a kezében van az alma, de tudjuk, hogy beleharap. Tehát ez az a pillanat az, amikor a paradicsomi édent az ember maga lehúzza a mostani földi szintre, amikor a törvények és a szabályok belépnek az ember életébe, és például egy olyan szerelmi kapcsolat, ami a alma beleharapása előtt lehet, hogy nem volt bűn, ma már az erkölcsi értékrend, a 10 parancsolat és mindegy más dolog miatt én szerintem bent a lelkünkbe, a mintázatunkba, ugye, beleég az, hogy ha én elindulok ezen az úton, akkor bűnt követek el. Hogy most ez bűn, vagy nem bűn, ez azt hiszem, hogy még kutatásra vár. De hát az ember azért szerintem mindig várja meg azt, amikor az univerzum jelez. És hogy intézze az univerzum, és higgyétek el, hogyha két ember párnak kapcsolódnia kell, akkor azt az univerzum akkor is átviszi, hogyha te otthon ülsz az íróasztalnál. Én nekem ez meggyőződésem. Na nézzük a kártyákat. Hát itt, amikor én ezt megnézem, ezeket a lapokat, ha jó, ez most itt női arcokkal van ábrázolva, de tudjuk, hogy azért ez mind férfi erőlap. Tehát a kezdeti a teremtő, tehát ott van bocsánat, tehát ott van az elején a mágus, a teremtő lapja. Ott van nem akar megállni. Ott van mellette a kelyhek királya, aki szemembe a varázslót testesíti meg, a spirituális férfi embert, aki többet tud arról a világról, mint sok férfi társam, mert ő azért belát a fátyol mögé, és hisz is ebben a történetben, és dolgozik is ezzel az erejével. Tehát azt tűnt föl, hogy ezek a lapok mind férfi lapok. Tehát az akasztott ember, az is egy férfi. Látjuk a botok királya, ő is egy férfi. Én azt gondolom, hogy általában ugye 90%-ban ezeket a lapokat nők figyelik, vagy hát, tehát, hogy magas százalékban inkább azt mondanám, nem, hogy bontakoznék itt bele ilyen számolgatásokba, de azért nagyon nagy százalék nők figyelik ezeket a kártyavetéseket, és ha nőként és nőnek szól, azért itt nagyon-nagyon erősen meg van nyomva a maszkulin energia. Én úgy gondolom, tehát hogy a maszkulin energiáink nagyon-nagyon meg vannak nyomva. Az utóbbi időben azért energiák, kapuk nyíltak, és aki jól vette az adást, és fókuszban volt, azért az érezhette, hogy az belső teremtő erőnket azért azt megtámogatta az univerzum. Úgyhogy itt az elején, ugye, mert tulajdonképpen a szerelmesek lapja az a fókuszban van, és tehát, hogy kiinduló pontként együtt a teremteni tudó, és aki belát a fátyol mögé, tehát a teremtő és a varázsló együtt, azért nagyon-nagyon-nagyon be tudja vonzani azt a találkozást. És be is fogja vonzani, és találkozni is, tehát hogy meg fog történni valami olyan találkozás, olyan kontakt, ami én úgy gondolom, hogy a lapok alapján előrelépést hoz egy kapcsolódásban, vagy kialakul egy kapcsolódásod, hogy most férfi-férfival, nő-nővel, vagy férfi-nővel, tehát ez már mindenkinek szájíze szerint, tehát hogy, és megint bemozgatom, és még jobban, tehát hogy meg fog történni itt egy kapcsolódás, és
úgy látom, hogy elég nagy erővel, tehát elég nagy erővel ki fog billenteni. Ki fog billenteni, egy nem várt szituációt fog hozni, ki fog billenteni abból a helyzetedből, tehát meg fog lepni. Mert már lehet, hogy nem is gondolnád azt, hogy ez előfordulhat, vagy nem gondolod azt, hogy ilyen megtörténhet, de fog itt történni egy olyan találkozás, ami bizony nagyon-nagyon megrendít, és nagyon-nagyon össze fog kavarni belül. És tényleg egy döntéshelyzetbe fogsz kerülni. Tényleg egy döntéshelyzetbe fogsz kerülni, mert ugye látjuk, hogy ott van az akasztott ember a közeljövőben. Tehát egy olyan kavarodás, egy olyan fellángolás, egy olyan erő, egy olyan szituációba kerülsz, hogy ott nem egy olyan fajta elakadás fog történni legfőképpen, de lehet, hogy egy olyan fajta is, ami az univerzum szokott, hogy most akkor, tehát hogy álljál meg egy pillanatra, hanem én azt látom, hogy egy olyan elakadás fog itt történni, amikor te fogsz megállni, és te fogod azt mondani, hogy állj, lassítsunk le, nézzünk végig mindent, és nézzük meg a családot, nézzünk meg mindenféle szempontot, és egy kicsit lassítsunk le. Mondjuk ott a végén a Botok királya nem arról híres, hogy ő úgy nagyon-nagyon szeret lassítani, de itt a lassulás után, tehát a jövő lapját jelzi, tehát nagyon végig fogod ezt gondolni, és minden perspektívát meg fogsz vizsgálni, és akkor fogsz újra a kuckódból előbukkanni, amikor már a helyére tetted magadban a dolgot, és eldöntötted, hogy mi az, amit szeretnél, mert ez nagyon fontos. Tehát ikerlángosok, szerelmesek, nagyon fontos. Nagyon akarjuk azt a történetet, de tudjuk, hogy pontosan mit szeretnénk. Tehát azért azt tudjuk, az a stabilan ott lebegjen a szemünk előtt, hogy miután megyünk, hogy eldöntsük, hogy most ezt tényleg akarjuk, ezt a kapcsolódást, és minden áron, tehát ha bármi előfordul. Mert ugye miért nem sikerül? Hát azért nem sikerül, mert sokszor te sem tudod, hogy merre mész, és hogy mi a cél. Azért nem sikerül. De, tehát, hogy végig fogod gondolni, és amikor kijössz a búvóhelyedről, már meg fogsz hozni, mert meg kell, hogy hozzál egy olyan döntést, hogy egy érett, kiteljesedett, egy életigenlő döntést fogsz hozni, én azt gondolom. Tehát, hogy azért ott lángra fog lobbanni minden. És mondom, ezek mind maszkulin energiák. Tehát valahogy úgy látom, hogy nőként most nőként férfiasan kell, hogy cselekedjünk, és férfi fejjel is kell, hogy gondolkozzunk. Tisztán, higgadtan, és a megfelelő döntést kell meghoznunk. Mindennek a tükrében meg kell vizsgálnunk, és ugye a Botok királyáról tudjuk, vagy hát ha mi leszünk azok a nők, akik a Botok királyának energiájával és erejével fogunk rendelkezni, és úgy fogunk kijönni ebből a történetből, tehát ő egy annyira életigenlő személy, egy annyira életigenlő erő, hogyha megáll egy fa mellett, ami el van száradva, az újra kirügyezik. Tehát, hogy ezt így képzeljük el, mintha egy új tavasz lépne majd be az életünkbe. De ezt mindenkinek magának kell végig gondolnia. De minden esetre az a döntés, amit meg fogsz hozni, azzal abszolút együtt tudsz majd rezegni. Hát Renka voltam, köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót, mindenkinek sok sikert kívánok az elkövetkezendő időszakban, koncentráljatok, figyeljetek és legyetek nyitottak. Sziasztok!